Sziasztok, srácok, én Mexikói Minipug VR vagyok, és itt van velünk, Megint. Már harmadjára. Zeraptor. és itt van velünk másodjára, Megkopány! és ma menni fogunk a Haunted Mansionbe. Szóval kezdjük. Igen. Irány a Hauntedbe. Na menjünk. Elkaptam Pestit. Szóval kell nekünk Big Backpack, azán megvan. Pickaxe, végre szereztem pénzt, srácok. Úgyhogy kell nekünk pickaxe, Szerászok. hát flashlight az is kell. Van de a majd- hátamon. Ja? Az előző cuccokat megtartod te. Amik még volt. Valaki hozzon egy kamerát, mert az ugye megöli. Kamerát! Meg kell fény. Mire? Haunted Én meg vagyok. Mansionben nem kell. Haunted Mansionben, Hát csak ott hogyha a vé- lefényezed, meghalsz. A nyanya Igaz megöl. vagyok. Bocsánat. Jó, akkor menjünk viszont így. Menjünk, gyertek. Ne! Fel fog robbanni! Még maradj itt Leveszem! a szélzóval. Rajtad van egy izé. Vigyázz! Leveszem. Mindegy, jó, mehetünk. Menjünk. Grapple, menjünk, várjatok! gyertek, gyertek. Valaki tud adni egy grapple? Volt itt egész végig egy robot. Mit mond? Mi az? Volt az egész végén egy robot. Ja, de csak egy. Na valaki, hogy vegyen már nekem egy grapple-t, kérlek. Várják, koppány. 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 Valaki adja nekem egy Ide van. grapple-t. Grapplöröd. Grapple-del. Neki kéne. Van ilyen grapplör. kardos grapple-öd? Jó van amúgy, jó. Kardos. Nekem nem kell. De az nem jó. Kardos. De nekem jó, de mindegy. Nem kell, akkor adjad. Nekem nincs meg, de... Nem kell, hagyja Oké, mehetünk. Na menjünk! Menjünk. Plafon. Galaxisba. Itt az ogre. Én konkrétan koronsötétől nem látok semmit. Jaj, de ott a red light, green light. Jó. Most már látok. Gyázzatok. Jó. De mi hárman vagyunk, nem? Hol a... Igen, itt vagyok még, itt vagyok. Igen, de hol a koppány? Hol a koppány? Koppány, hol vagy? Tessék, Hol vagy te? én már benn vagyok a házban. Ja, majd mert benn van a ház, ennyi már. Na menjünk, itt vagyok. Tetőre! Itt van a két szellem, te! Húzzál a nyánkot! Koppány! Itt a koppány! Hol van koppány? Arra fele nincsen. Erre van mindig. Dobta kislány. Szia! Ez nem tetszett. Mert... Ne kössed, de nagyon. Bazeg. Jaj. Én szerintem nem itt van amúgy. Gyertek ide, vagy megtartatok már a kulcsot? Egy nem, hogy hol van szerintem, ha vágytok. Megtaláltátok már a kulcsot? Nem, Ja, megvan? Megvan? Hallod? Gyere már vissza! Jövök! Itt vagyok. Hol a kulcs? itt meg lent. Jó, de én meg itt a kanapéknál. Ja, meg... De nincs meg a kulcs. Feletted. Megvan a kulcs. Koppány hol van? Koppány az elment kulcsot keresni, de szerintem nem jó irányba ment kulcsot keresni. Figyelj, szerintem meghalt a csajtó. Halljátok, gyere! Jó, megvan a kulcs, mindenki jöjjön. Nem, itt van. Hallod? Találtam egy új szörnyet. Na mit? Az a fejed? Igen. Az nem új. De még ott a kislány. Na nyissuk ki, gyertek! Hol? Ott az ajtó! Gyere le! Ajtón? Gyere már le! Hol? Gyere le! Itt Rakd be a van. kulcsot. Hol? Előtt! Ne, nekem itt Nézd nincsen. már! Itt van! Úr! De bazd meg, itt van, geci! Na! Végre, bazzeg! Ja!
Na, itt vigyázzatok, mert nem tudtok repülözni. És itt a csaj. Tudom. A Steve itt van. De csak vissza. Tegyünk ilyet! Ilyen. Nem? Ez kell. Így van. És ebből hozzá. Miért vibrál a bal kezem? Nekem nem. Arra is, ha nem megyek már. Jó, csak vigyázz, mert itt sebez ez az. Júj! Én a kéket szedem. Ha ránézek a színre, Jövök, ütöm. Te szedd össze. Oké, de mehetünk amúgy. Még várjunk már. Még várjunk. Hát kell a píz, nem? Vagy, ja, már kibányászjuk az össze. Akkor mehetünk, gyertek. Oda le alulra. Hallok meg? én mehetek. Menjél! Oké, meg vagyok. Itt még tudunk bányászni, gyertek, itt még tudunk. Vagy mi van? What? Itt is van, csak most nem ide szólhat a... Jó, azt Na gyertek le! Itt a Coca-Colás? Jó, menjünk be. Meg kéne nézni, halljátok, hogy hozni kéne egy kulcsot, és ide ezt is bedugni, hát ha kinyílik itt az Á, elég. nem, ott be lehet menni te. Bemenjek nekem? Mi? Már raktak ide egy barriert, amúgy be lehetett menni. Hát akkor Amúgy beteleportálni be lehet amúgy, szerintem. nem tudom, csak menjünk be. Vagyis hát menjünk ki. Az a... Jó! Jön a money. Csontváz! Jön a money. Csontváz, nem nézitek! Én már visszajöttem spawnra, te. Ó, Isten, ne. Jövök én is. Kirepült! Én is jövök! Lekéstem, mert ez a szar, az nem fogad. Várjál, szítettek. Légy ne essen ki arról. Nem esett ki. Mindenki egyet hoztatok? Ott? Aha. Jó. Amúgy ezt is beletehetjük volna. Ó, most ha... Na nézzük, mennyi van itt. Szerzünk. Jó lenne 10k. Hát, megvan 10k. Hát Nincs. azért nincs. Tükörhöz! Hát kereken. Még ez 7k. Na, Mondhatni most? 8, de... Itt vagyok. Szóval srácok, köszönjük szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok! Sziasztok! Bye!